Szeretném bemutatni ezt az új márkát, Starcrest a neve, mivel a Zanussi Lehel hűtőgépgyár megszüntette az egyajtós hűtőknek a gyártását, ezért ezt a piaci rést igyekeznek kitölteni egyéb gyártók, és ezek közül az egyik a Starcrest. Ez egy hiánypótló hűtőszekrény, különleges méret 245 literes, 141 cm magas, 55 cm széles és 58 cm mély, és nincs benne fagyasztó. F energiaosztályos, rendkívül kicsi a fogyasztása, 128 kW évente, és gyakorlatilag nincs ellenfele a piacon, nincs konkurenciája. Sziasztok! Ez itt a Kismuk 1 csatorna. A készülék alapállásban balról gyomra nyílik, a készülék ajtaja, a nyitási funkció megfordítható, tehát vagy balról jobbra nyílik, ami az alapállás, vagy lehet jobbról balra is nyitni az ajtaját. Megfordítható, átcsavarozható, bárki ízlése szerint. Rejtett fogantyús a készülék, tehát nem áll ki külön fogantyú belőle. Nem fogja letörni az ember, nem egy ilyen kis pici keskeny kis fogantyúja van, hanem rendes rejtett fogantyús, jó erős, masszív fogantyúval van ellátva. A készülék belülről rengeteg polccal van ellátva, az ajtón 5 polc van, amit különböző módokon lehet állítani. A készülék maga, a hűtő része 5 polcos, hagyományos hőfok-szabályzóval szabályozható, önleolvasztós, tehát nem kell a készüléket soha olvaszgatni, saját magát leolvasztja. A készülékben LED-es belső világítás van, a polcok szintén variálhatók, benne a polcmagasság. Első látásra rendkívül kellemes, jó hűtőnek néz ki. Hát meglátjuk, hogy fog az életben is dolgozni. A polcok vastagak, megbízhatóak, strapabírók. Készülék különlegessége, hogy nincs a hátulján rásszerkezet, ezek már a mai modern szabványoknak megfelelően lezárják a hátulját, hogy ne legyen rács a végébe. Ez azt a technikát, annak a technikának köszönhető, hogy a készülékek most már palást hűtésesek, tehát az oldalán és a hátfala fog forrósodni, nem pedig a rács, ami gyakorlatilag nincs is rajta, és felesleges a rácsszerkezetet rá tervezni, mivel a hőt az oldalán és a hátulján adja le, és nem kell csodálkozni azon, hogy ha az első 3 napban, amikor az emberek hazaviszik, tűzforró lesz az oldalfala, mert amikor már 20-30 fok van a külső hőmérséklet, tehát nyáron, mire lehűti magát a hűtő plusz 5 vagy plusz 6 fokra, bizony rengeteg hőt kell elvonni a hűtőtérből. Most ez a trendi, ez a divat, és ezáltal a fogyasztás is csökken, mert sokkal nagyobb felületen adja le a hőt, mint a régi rácsszerkezettel. Ha tetszett a videó és amit láttál, kérlek iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm a figyelmet, ez itt a Kismuk 1 csatorna volt.